Szabó Lőrinc, tavasz. Mi az? Kérdezte Vérigó. Tavasz, felelt a nap. Megjött? Kérdezte Vérigó. Megám, felelt a nap. Szeretsz? Kérdezte Vérigó. Szeretlek, szólt a nap. Akkor hát szép lesz a világ, még szebb és boldogabb. Kulcsár Miklós, falusi történet. Tavaly nyáron falun voltam a nagyinál üdülni. Azt mondta egy bácsi nekem, hogy megtanít fütyülni. Megmutatta, miképpen kell tartani a számat. Azt is mondta, egyek répát, ne is egyet százat. Mert a fütyüléshez bizony kell a sárga répa? Ha nem hiszem, nézzem meg őt, ő az élő példa. Tudom, hogy a sárgarépa jó és egészséges, de hogy ettől én fütyülnék, hát ez nevetséges. Ha az ember ilyesmit hall, mosolyogva mulat, mert én sose hallottam még fütyülni egy nyulat. Szabó Lőrinc, tavasz. Mi az? Kérdezte Vérigó. Tavasz, felelt a nap. Megjött? Kérdezte Vérigó. Megám, felelt a nap. Szeretsz? Kérdezte Vérigó. Szeretlek, szólt a nap. Akkor hát szép lesz a világ, még szebb és boldogabb. Aranyosi Ervin, mesélő angyal. Egyszer volt, hol nem volt, talán a mesében. Élt egyszer egy angyal, zafír fűvüréten, mikor eső esett, szivárványt varázsolt, és hogy meg ne ázzon, az alá bemászott. Vitte mesekönyvét, és olvasni kezdte, miközben a felhő nedvét eresztette. Napfényes perceket olvasott belőle, így a morcos felhő tovaszált felőle. Mindi és mindenre volt egy jó meséje. Akinek gondja volt, rögtön lett reménye, mert bizony az angyal mesével varázsolt, mosollyal vidított, bús lelkeket ápolt. Minden apró gyerek, ki róla vett példát, megtanulta tőle, hogy mesédet éld át, keres olyan mesét, mely szíved vidítja, mert a boldogságnak vidámság anyítja. Amikor teheted, vigy egy mesekönyvet, mert a mese szárnyán élni s szállni könnyebb. Mikor bánatos vagy, keresd meg az angyalt, ő már a meséivel mást is megvigasztalt. Egyszer volt, hol nem volt, s lesz a valóságban, vidáman, nyílt szívvel járjál a világban. Angyal és mese mindig legyen véled, legyél attól boldog, hogy álmaidat éled. Legyél attól boldog, hogy álmaidat éled. Lőrinc, tavasz. Mi az? Kérdezte Vérigó. Tavasz, szólt a nap. Megjött, kérdezte Vérigó. Megám. Felelt a nap.
Szeretsz? Kérdezte Vérgó. Szeretlek, szólt a nap. Akkor hát szép lesz a világ, még szebb és boldogabb. Szép-szép a lila, mint a nyíló levendula. Szép-szép a lila, mint az érett szilva. Szép-szép a lila, mert a nevem Kringer Lilla. Szép-szép a lila, mert a kedvencem a Milka. Szabó Lőrinc tavasz. Mi az? Kérdezte Vénrikó. Tavasz, felelt a nap. Megjött? Kérdezte Vénrikó. Megám, felelt a nap. Szeretsz? Kérdezte Vénrikó. Szeretlek, szólt a nap. Akkor hát szép lesz a világ, még szebb és boldogabb. Osváth Erzsébet versike a számok tanulásához. Az egyes botra hasonlít, csak egy kicsit furcsa, a sapkája szegénynek a szemébe van csúszva. Kettes szám, mint a hattyú, hosszú csőrű, karcsonyokú, de nincs szánya, el nem röppen, megmarad a számtankönyvbe. A hármas egy gyűrű volt, mint gazdája nem hordott, hanem inkább ketté vágta, s lett a mesék kedvenc száma. A négyes szám olyan ég, mint egy fordított támlás szék. Lábaskája égnek mered, szegényke már fáradt lehet. Nincsen rajta látni való, olyan, mint az acélsalló. Ez a szerszám bizony régi, nyereket is törnék ki. Csavarodott csikaház, a kisházba csikát látsz. Csika és a csikaháza hatos számunkat példázza. A hetes kassza rajza lehet, de nem éles. Ne féljetek, hosszú bíz a kassza nyele, hetes számot írunk vele. Mintha Dédi gyúrta volna, a nyolcas szép kalácsforma. Megennétek, orrul jártok, nem ennivalók a számok. Kerek fejű, görbe lábú, a kilences ez a bábú. Megfordítva hatos lehet, erre nagyon ügyeljetek. Elmondom, hogy ne feled, tojás van a kisbot mellett. Ez a szám a tízes képe, itt a vége, fuss el vélem. Szabó Lőrinc, tavasz. Mi az? Kérdezte Vénrigó. Tavasz. Felelt a nap. Megjött? Kérdezte Vénrigó. Megáll. Felelt a nap. Szeret? Kérdezte Vénrigó. Szeretlek. Szólt a nap. Akkor hát, szép lesz a világ, még szebb és boldogabb. Tamkós Irató Károly, Darázs Garázs. Volt egyszer egy darázs garázs, élt benne négy fürkész darázs. Ahogy jött a tavasz varázs, kiszállt a négy fürkész darázs. Füsti fecskék ocikáztak, megcélozták mind a négyet, megcélozták, ham, bekapták. Üres lett a darázs garázs. Egy ötödik fürkész darázs, fürkész utcám, kifürkészte hollapang egy üres lakás. Megtart az ötcsaládost úr, s kiírta nagy betűvel. Én lakom itt, Darázs Balázs. Így hát újra, tele lett a Darázs Garázs.